Köszöntöm a kedves nézőket, én Hunmonster vagyok, és ebben a videóban jöjjön a Minecraft nem végig játszás, hanem sorozat. Tulajdonképpen a második része lenne, csak nem vette fel a Mobizen az első részét, szóval tulajdonképpen ez egy szívás, nem mindegy. Szóval ez lesz az első része, és itt hagytam abba. Jó, volt egy ágyam. Kéne fa. Hiába van nálam, nem akarom elpörékolni. Jó, lassan este lesz. Akkor tudom még ezt a párszor összeszedem. Akkor olyanok leszünk, mint az ősi magyarok, hogy vándorlunk. Éppen ma tanultunk róla. Annyira érdekes volna, nem mindegy. Aztán, hogyha reggel lesz, akkor kéne szerezni valahonnan macskát, ez nem volna rossz. Csak azt nem tudom, hogy szerezzek, mert igen, jövök. Kéne nekem csákány, elég. Essünk neki a kőfalak. Fölbírok mászik. Ezt kiszedjük. Várj, most én ezt megkaptam? Meg, akkor jó. Ugye úgy tudom, hogy kő csákányon ugye nem lehet kiszedni a gyémánt blokkot. De úgy látszik, hogy a facsákány kiszedi a szenet, akkor jó. Majd írjátok le kommentbe, hogy milyen videót csináljak, mert így most annyira nincs ötletem, mert a World of Tanks Blitzre gondoltam, meg a melyikre? Meg a Shadow Fight 2-ről gondoltam, hogy videókat fogok megcsinálni. Szóval írjátok le tényleg így kommentbe, hogy mit szeretnétek, amit így telefonon tudok játszani. Az mi? Azt hittem atomrobbanás. Ez tök úgy néz ki. Az a nagy fa. Oda tudja, hogy elmegyünk. De érdekes. Tényleg, mint egy atomrobbanás. Mindegy, elmondtam. Na, aludjunk. Azt a mindenit. Fölkeltünk, szétszerem. De várjunk, még volt szén, nem? Nem. Igen, itt volt. Ez egy darab, de megéri az egészen. Jó, még itt is van ez az. Meg utána is van, akkor nem is tudom. De most ez a levegőben van, vagy nem a szén, hanem ez az egész kőtömít. Ja, megnézem. Még mindig van. Ezek már nem azok jól. Jaj. Jó, nem. Jaj, de megijedtem, mondom, valami óriási nagy hal van benne, vagy mi az, hogy megön. Gyere. Ezt még kicsának, de ezt is tudod. Adott valami értékes dolgot. Az jól néz ki. Na, pókfal, az jó. Dinnye mánia. Jó. Még itt van. Eddig is ilyen gyorsan szedtek ki a dinnye blokkot, vagy most egy stickkel ütöm így gyorsabban. Az igen, az úgy konkrét.
Jó van. Mindegy. Itt az óriás nagy fa. Na várjál már. Ez milyen fa? Valami jellegzetes ritka fa? Melyik az? Arra mászunk máshol, az tök menő volna. Csak lerakom az ágyat, mert hogyha leesik az nem lesz. Szerintem ez csak egy túl nagyra nőtt fa. Jó van. Au. Akkor menjünk tovább. Hajókázni nem szeretnék, mert egyszer úgy jártam, hogy az egyik barátommal játszottunk multiba, azt bebagolódott a folyó, azt kinyírta, aztán meg keresettük egymást, nem találtuk meg egymást, szóval Survivor-t ki kellett törölni maga a pályát, mert így nem volt jó. Mert ugye oda spannolta le, ahol legelőször kezdtük a játékot. Hát igen, így jártunk, szóval ez van, mert ott is így vándoroltunk. Na igen, végre! Havas bajom. Kéne skeletoncsont és akkor kutya. Ez tök jó van. Mennyi dinnye van? De érdekes. Szinte máskor sosem találok dinnyét, most meg azért volt egy pár. Na akkor öljünk. Csákánya? Na aztán. Gyere vissza. El a kusid. Gyere vissza. Kusi. Től lesz. Juhú, 3-as szint. Jaj. Elnézést. Akkor menjünk föl. Vigyünk ilyen csemetét, ez tök jó lenne. Én ilyen fagyűjtő vagyok, mert én szeretek csinálni ilyen kisebb... Mi? Ja! Kivágtuk, jó, akkor nem, még ott van egy. Ugyanebből nagyon nem szeretek csinálni ilyen dolgokat, hogy a házat építeni, ebből nagyon rossz, meg nagyon szörnyen néz ki szerintem. Fának azt mondja, hogy csinálsz belőle házat, akkor szerintem nem szép. Én nem szoktam alkalmazni szegény fenyőfát. Ez a tüzelőnek jó. De így nincs olyan szabad. Mindig nem adott. Csóró ez a fa. Na. Ezt komolyan meg kell várnom. Valahogy csináljuk. Az is komoly. Miért generáltam ilyen hülyét? Ez komoly. Ezt nem hiszem el. Na, adott végre csemetét? Még mindig nem. Segítségül rajta. Ez az. Még egy is van. Még egy. Na, akkor mehetünk tovább. Nincs kaja. De van csak. Éhes a emberke. De én nem gyűjtöttem követően, Jó van. Úgy szoktam, hogyha nincs csontom, akkor letelepedek ezen a... Jaj, mi volt ez a szakadás? Letelepedek ezen a... hogy is mondjam, nem havas, hanem fenyves bajomon. És amikor találok kutyát, akkor általában így nem elásom, hanem ilyen lyukat csinálok, azt akkor beleesik, és akkor ott marad ilyen 2 blokknyi mélységűt. Akkor ez úgy jó. Jó. Ezeket itt megölöm. Jaj. Igen, meg fogsz dögelni. Ez... Istenem. Gépen azért könnyebb játszani. De a szempontból ezeket nagyon nehéz megölni. Jó van, ez a videó ennyi lett volna. Én Hunmonster voltam. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot. Sziasztok!